Tudod, lenn a kezed, magas vagy, és rázársz. Úgy van. És rövidé, elvesz, kitartasz, elvesz, megveregeted, és levezeted a munkát. Mikor szabad Levente bemenni a lóval a munka után? Tessék? Mikor? Mert nem amikor? A lejáratni az egy nagyon szomorú dolog. Valaminek a lejáratása. Nem. Akkor, nagyon figyelj, akkor, amikor a lónak visszaáll a nyugalmi légzése. Tehát nem amikor mindenféle kifejezés használsz, ami nem idevaló, és nem akkor, mikor megszárad, mert a kimosott puha feladata, hanem amikor a lóknak visszaáll a légzés. Csak is az. Akarod föltenni, és egészségtekre is tovább, és ott szép lovas indítani. Következő. Egészségtekre. Akiknek kérdése van, nyugodtan kérdezzen,